Nem fogom vesztegetni az időt. 5 perc alatt elmondok neked több évnyi tanulságot. Az életem teljesen megváltozott, amikor rájöttem, hogy az önfejlesztő könyveknek és motivációs videóknak van egy sötét oldala, ami téged is beszippanthat, ha nem vagy elég óvatos. És ez olyasmi, amiről senki sem beszél, és igencsak negatívan befolyásolhatja az életedet, ha nem vagy tisztában azokkal a meglátásokkal, amelyeket ma megosztok veled. Ezzel a 4 aranyszabállyal képes leszel elérni bármit, amit a fejedbe veszel. Emlékszel, hogyan kezdődött az egész? Amikor megvetted az első önfejlesztő könyvedet, és elkezdted olvasni, és azonnal be is szippantott. Elkezdtél edzőterembe járni, elkezdtél egészségesen étkezni. Elkezdted beosztani a szabadnapjaidat, és természetesen elkezdted komolyan tervezni a karrieredet. Könyvet könyv után olvastál. Meditáltál, leírtad, miért vagy hálás, vizualizáltad a céljaidat. Követtél gurukat a világ minden tájáról. Magabiztosnak és motiváltnak érezted magad. És arra a következtetésre jutottál, hogy ez az életednek mostantól így kell kinéznie. Minden nap tökéletes volt. De sajnos nincs olyan, hogy tökéletes. Elmondom neked azt az életemet megváltoztató felismerést, amire körülbelül 1 évvel ezelőtt jöttem rá. De előbb beszéljünk arról, hogy valójában miért érezzük szükségét annak, hogy fejlődjünk. Saját tapasztalatból beszélve, lehet, hogy azért, mert állandóan azon aggódsz, hogy mások mit gondolnak rólad, és van egyfajta egészségtelen vágyad, hogy mindenki szeressen. Vagy csak úgy általánosságban, nem vagy elégedett az életeddel, és bum, megérint a változni akarás szele. Majd el is jutsz egy olyan pontra, amikor tényleg elég lesz, és úgy döntesz, hogy elindulsz a változás útján. Ez azért fontos, mert az egyik legnagyobb oka annak, hogy valaki javítani akar magán, az az érzés, hogy elégedetlen valamivel az életében. A jelenlegi helyzeteden változtatni, mert elégedetlen vagy, egy nagyon erőteljes dolog. Ha jól csinálod, és persze nem kezdesz el embereket ölni. Egy olyan világ, ahol te irányítod az életedet és a döntéseidet, csábítónak hangzik. Egy olyan világ, amelyben úgy érzed, hogy fejlődsz, és azt teszed, amit senki más nem tesz. Míg mindenki más élvezi az életet, bulizik, Netflixezik és a rövidtávú örömökkel foglalkozik, addig te magadon dolgozol. Nagyszerű érzés, nem? Jobban érzed magad a bőrödben, igaz? Van ez a jó elégedettségérzés, amit minden önfejlesztő könyv befejezése után érzel. És itt rejlik a probléma, a sebezhetőségedben. Tudod, ilyenkor az agyad dopamin termelése megnövekszik, és ennek a boldogsághormonnak a megemelkedése eufórikus állapotba hoz téged. Ezért miután befejezted az önfejlesztő könyvedet, rendelsz egy csomó újat, mert kell ugyanaz a boldogságérzés újra és újra. Az ok, amiért bármi függőséget okoz, nem maga a dolog miatt van. Az ok, amiért valaki függővé válik egy drogtól, az nem a drog, hanem az, amit a drog tesz az agyaddal. Ebben az esetben a dopaminlöket az, ami függővé tesz. Úgy érzed, hogy valami nagyszerűt értél el, és valami igazán produktív dolgot csináltál. Csak amikor megállsz egy pillanatra és elgondolkodsz, akkor veszed észre, hogy semmi sem változott. Legyen ez az első figyelmeztetésed. Nem kell minden önfejlesztő könyvet elolvasnod, minden motivációs videót megnézned, vagy minden online tanfolyamot megvenned. Ez az első csapda, amibe oly sokan beleesnek, és a végén ennek drámai következményei lehetnek. Én is beleestem ebbe a csapdába, és oh boy, mekkora esés volt. Egy üres pénztárca, egy csomó átmeneti motiváció, és a torokfacsaró felismerés, hogy még semmit sem értél el. Semmilyen előrelépés nem történt. De ez mögött, az önfejlesztő függőség mögött rejlik valami sokkal gonoszabb. Tudtad, hogy az önfejlesztés piaca az Egyesült Államokban 2022-ben 13,4 milliárd dollárt profitált. Ez azt jelenti, hogy bizonyos emberek egy vagyont keresnek az önfejlesztéssel. De miért is fontos ez? Az a helyzet, hogy soha nem kérdőjelezted meg, hogy miért csinál manapság minden második ember motivációs tartalmakat. Segítek! Mert a te elégedetlenséged önmagaddal, és az a kis mámor és motiváció kombinációja minden alkalommal, amikor önfejlesztő tartalmakat fogyasztasz, a termékeik lelkes fogyasztójává tesz téged. Ne érts félre, sok ilyen guru hasznos és értékes meglátásokat és tanácsokat kínál. De ha beleesel abba a csapdába, hogy azt hiszed, már csak egy dologra van szükséged, mielőtt megtalálod a titkot, mielőtt minden megváltozik, akkor van egy rossz hírem a számodra. Hadd említsek meg még egy dolgot, mielőtt elmondom a 4 szabályt, ami megváltoztatta az életemet. A toxikus pozitivitás egy létező dolog. Ezek a guruk és motivációs oldalak, amelyek a negatív gondolatok blokkolásáról és a 0-24-ben boldogságról beszélnek állandóan, nem is állhatnának távolabb az önfejlesztéstől. Sőt, valójában amit csinálnak, az eléggé veszélyes, mivel ezt úgy kell elképzelni, hogy te ilyenkor egy toxikus pozitivitás buborékban élsz, és mint minden buboréknál, ennél is eljön az idő, amikor ki fog pukkadni. És ez a kipukkadás akkor fog bekövetkezni, amikor elkezded elveszíteni a szenvedélyedet az álmaid iránt. Ebben a buborékban, amelyet csak pozitív üzenetek vettek körül, elhitették veled, hogy a kilépéssel vagy újrakezdéssel kapcsolatos negatív gondolatok helytelenek. Hogy soha nem szabad feladnod vagy szüneteltetned azt, amit elkezdtél. A valóságban azonban rá fogsz jönni, hogy a valódi növekedés csak küzdelem, számtalan újrakezdés, újratervezés vagy akár bizonyos esetekben a dolgok teljes feladása révén jöhet létre.
A legfontosabb levonás tehát az, hogy bár hasznos útmutatást és inspirációt keresni az önfejlesztő forrásokból, elengedhetetlen a kritikus gondolkodás fenntartása és a külső megoldásoktól való túlzott függés elkerülése. Állíts fel reális elvárásokat. A növekedés egy olyan hosszadalmas folyamat, amely következetes erőfeszítést és türelmet igényel. Kérdőjelezd meg mindent, amit olvasol. Bár sok önfejlesztő gurú értékes tanácsokat ad, nem biztos, hogy minden ajánlás megfelelő vagy alkalmazható a te helyzetedre. Bízz az ösztöneidben, és kritikusan értékeld a tanácsokat, mielőtt végrehajtod azokat. Fogadd el a kudarcot és a negatív gondolatokat. Értsd meg, hogy a kudarcok és a kihívások a növekedési folyamat természetes részei. Ahelyett, hogy kudarcként tekintenél rájuk, tekintsd őket tanulásnak és egy lehetőségnek, hogy fejleszd az ellenálló képességedet. Koncentrálj többet a cselekvésre és kevesebbet az elméletre. Ahelyett, hogy passzívan fogyasztanád az önfejlesztő tartalmakat, próbálj meg lépéseket tenni a céljaid felé. Alkalmazd a megtanult stratégiákat és meglátásokat a mindennapi életedben. Kommentben írjátok meg, mit gondoltok. Köszi a figyelmeteket, iratkozzatok fel, ha tetszett a videó, és szeretnétek hasonló tartalmakat látni.